Csak hallgasd, nézd is! Nagyon nagy szeretettel köszöntjük a televízió nézőket Hangvilla című magazin műsorunkban. Pontosan egy héttel ezelőtt elkezdtünk egy sorozatot, ahol a tanár-diák bemutatása zajlik. Pontosabban hát a tanárokat már annyira nem kell bemutatni a Gorzion Művészeti Szakgimnázium esetében.
Ezért úgy döntöttünk, hogy itt az idő, hogy megmutassuk, miből lesz a cserebogár felkiáltással a tanítványokat. És nem akármilyen tehetségek a tanítványok, de nyilván ehhez szükséges egy remek műhelymunka, amit az előző műsorban már megbeszéltünk, illetve nagyon-nagyon fontos, hogy jó tanárok képezzék a diákokat, úgyhogy hát nagyon nagy szeretettel köszöntöm a stúdióban. Bocsássák meg nekem a nézők nem udvariatlanságból, de először a tanárral hadd kezdjem. Kovács Gergőt, akivel nagyon sokat beszélgettünk már ebben a műsorozatban. Szervusz Gergő! Szervusz, üdvözlöm a nézőket! És Kundl Henriettát, vagy Henit, szigorúan néztél rám, tehát a Henriettát annyira nem szereted valószínű. Oké, Kundl Heni a tanítvány a stúdióban. Nagyon szépen köszönöm, hogy mind a ketten itt tudtatok maradni erre a beszélgetésre. És szerintem itt azonnal Henit kell, hogy megszólítsam azzal együtt is, hogy kiváló munkát végzel vele, hiszen látjuk majd az ő munkáját és az ő játékát. De Heni, hát hogy dönt úgy egy lány ma a Barbie babák világában, a sminkes dobozok világában, a dezodorok és a női parfümök bűvöletében, hogy egy egyértelműen, aztán kijavítatok úgyis, hogyha tévedek, egy férfias hangszert, egy basszus gitárt választja magának? Hát igazából először csak énekelgettem magamban, utána pedig a rendes gitárt kezdtem el használni, de az éneklést ezt nem éreztem elég jónak, a gitározást se. Nem, egyszerűen nem ment annyira, nem tudtam zenekarba játszani vele, meg így magamba se, ezért jött a basszusgitár. De hát most erről úgy beszélsz, mintha hát énekelni annyira nem, gitározni sem, akkor mi? Maradjon a basszusgitár. Azt mindenki tud. Gergő ezzel sokat viccelődik, hogy az a gitáros, akinek annyira nem fekszik a gitáros pálya, az basszusgitáros lesz. Gergő, ez a helyzet? Nem, abszolút nem ez a helyzet. Most már beszéljünk komolyan erről. Oké. De azért azt meg kell kérdeznem, hogy megbántad, hogy basszusgitáros pályára léptél? Nem, nagyon remélem. Látom majd egy dal tőled egyébként, pontosabban a diákok összefogtak, és hát egy ilyen kis fúzióba dolgoztatok együtt, és majd játszol egy dalt. Ott azért megmutatkozik az, hogy mennyire jó és mennyire ügyes basszusgitáros vagy már most is. Gergő, mennyire nagy kihívás mondjuk, vagy másképp kérdezem, van más női vagy lány tanítványod, aki ilyen ügyes? Hát vannak ügyesek, és van viszonylag sok lány van egyébként. Most én sem tudom, hogy milyen vonulatot élünk, de szerintem tök vagány dolog egyébként. Abszolút, az mindenképpen. És sokan az alapfokú suli részben járnak hozzám. Főtárgyon nincs más lány, de van sok ügyes lány, igen. Ez a tanár úr sármjának szól, nem? Tehát, hogy megyünk basszusgitározni a tanár úrhoz. Ez nagyon hízelgő, de azért örülnék annak, hogyha a hangszer sármjának. Oké. Viccet félretéve akkor beszélgessünk a hangszerről, és egyáltalán miért döntöttél alapvetően amellett a hangszer mellett, amit itt látunk? Hiszen ez, ha jól tudom, azért egy ilyen elég komplikált, összetett és bonyolult hangszer, tehát nem egy standard alapbasszusgitár. Hát nem igazából, meg először 4 húrosom volt. Igen. Aztán gondoltam, kipróbálom az 5 húrost is, mert tetszett. Uh-huh. Mert ugye a tanár úrnak is 5 húros volt, ezért. Igen, de amúgy nagyon jó, mert nagyon sokféle hangszint meg lehet rajta szólaltatni. Aktív meg passzív kapcsolója is igen, van. Igen, erre gondoltam, amikor a bonyolultságára. Igen, igen, tehát, hogy így tényleg bármit el lehet vele játszani. Aha. Na nézzünk meg most egy bármit, sőt, inkább úgy mondom, hogy nem akármit. Valamit. Valamit, igen. Nézzünk meg egy dalt, amiben Henny, te leszel a főszereplő, utána pedig beszélgetünk tovább, úgyhogy a kedves televízió nézőket most hívjuk újfent a készülékek mellé, és aztán utána pedig természetesen, ahogy ígértem, beszélgetünk tovább, de akkor jöjjön a dal, de még mielőtt a dalt elindítjuk, mit látunk, Henny, mi lesz ez a dal? Egy Jaco Pastorius szám, a Come On Come Over. Nézzük együtt. Hangvilla. Ne csak hallgasd, nézd is. Thank you.
Hangvilla. Ne csak hallgasd, nézd is! Kedves televízió nézők, hölgyeim és uraim, Hangvilla című zenei érzékenyítő magazin műsorunkban a Gorzium Művészeti Szakgimnázium remek basszusgitáros tanítványa, illetve majd a dobosról is külön szót ejtünk egy másik adásban, őt most azért nem is hozom elő annyira, hanem inkább azzal szeretnék foglalkozni, hogy amit láttunk, Gergő, tanárszemmel, a tanár-diák viszonyt egy picikét kibontva, tehát amit láttunk, az a hogy voltál megelégedve? Én abszolút nagyon-nagyon megvoltam és meg vagyok vele elégedve, hallottam már nyilván a dalt tőle órákon, illetve szerintem ezt még akkor hallottam tőle először, amikor csak digitális oktatás volt, és egyik hétről a másikra egyszer csak bejelentkeztünk a Skype-on, és eljátszotta nekem. És én megnéztem nagyot, hogy ez hogy tényleg sok ideje maradt most a diákoknak, amikor otthon maradtak, mert nagyon ügyesen leszette magának, és ráadásul azt hiszem, hogy hallás után egy az egyben. Úgyhogy, és akkor azóta csak tökéletesedett, meg most zenekart is pakoltunk köré, és azért úgy a jó az ilyet eljátszani. A digitális oktatás az egy rémálom volt szerintem a tanároknak és a pedagógusoknak is, ezt el tudom képzelni. De aztán most már van lehetőség arra, hogy együtt készüljetek, akár egy-egy ilyen felvételre is. Mi a titka, hogy ilyen jól megszólal egy dal? Tehát hogy készültök erre a munkára? Bármelyik őtök elmondhatja. Hát van egy pár dolog, szerintem nagyon fontos helyre tenni a technikát. A basszusgitár az nagyon, nagyon érzékeny arra, hogy hogyan szólaltatod meg. És szokták mondani, hogy a kézben van a sound. És ahhoz, hogy egy ilyet el tudja játszani, rengeteg technikát el kell sajátítanod, vagy a technikát magát nagyon, nagyon nagyfokú módon el kell sajátítanod, mert különben nem fog megszólalni, és úgy pedig eljátszani egy Jaco Pastorius dalt, hogy félig vagy részben vannak meg a technikai alapjai, azt nem is nagyon szabad, meg nem is nagyon lehet szerintem.
egy nagyon nehéz művet választottál, vagy választottatok, ezt nem tudom pontosan, hogy aztán hogy döntöttétek el. Ő egy példa, a példakép így a zenei tekintetben? Tehát ő az, aki mondjuk akár irányt mutat a Gergő után? Hát nem feltétlenül, nyilván rá is felnézek, de sose volt olyan basszusgitáros, akire ránézek, és akkor pont azt akarom, hogy ő az igazi, aha, csak így ez is tetszik, az is tetszik, és valahogy összekombinálom. Tehát mindenhonnan szedsz össze különböző dolgokat. Annyit szólnék én hozzá, szabad, hogy Jaco Pastorius volt az első, aki ilyet csinált a hangszeren. Ő szólózott először a hangszeren, ő játszott ilyen bonyolult groove kísérleteket először. Egy ember volt még előtte, aki ezt a vonalat elkezdte, a Jaco Pastorius ezt továbbvitte, és aztán ő már a szólisztikusan is használta, akár a kísérletbe is sokkal több olyan dolgot beletett, ami akár dallamosabb, szólósabb elem, valamint egyébként egy nagyon-nagyon komoly hangszerelő zeneszerző volt, azt kevesebben tudják róla, még azok közül is, akik ismerik egyébként. Uh-huh. Henny, hányadikos vagy az iskolában? 13-as. Mi a folytatás, mi a terv, mi a jövőkép? A Kodolányi Jánosra szeretnék tovább menni, a jazz szakra, és onnan pedig, ahová... Sodor az élet. Aha. Neked közben is ez egyébként párhuzamosan fut már majd. Meg utána, hogyha összejön, szeretnék óceánjáróra is menni. Igen? Uh-huh. Kalózkapitánynak? Vagy basszusgitárosnak? Nagy kérdések. Pontosan erről beszélgetünk egy héttel ezelőtt gitáros osztálytársaddal, vagy évfolyamtársaddal, nem tudom pontosan, ez nem derült ki, Kovács Ákossal, és ő azt mondta, az egész életét erre tette fel, tehát, hogy ő gitáros, igen, szeretne lenni. Az egész életedet erre tetted fel, és te is basszusgitárosként szeretnél. Igen. Gergő, amikor ezek a témák előkerülnek, és amikor ezek a súlyos kérdések, mert ugye, igen, itt azért mutatjuk azt, hogy talán buta kifejezés lesz, de még az ifjonti naivitás ott van. Tehát, hogy szoktatok erről beszélgetni, hogy mennyire nehéz pálya, micsoda kihívások? Majd tudom, többet beszélgetünk erről egyébként mostanában, mert nagyon fontos. Szerintem egy 10-15 évvel ezelőttig bezárólag ez nem volt ennyire nehéz kérdés, és most már viszont nagyon az. Én egyébként azt szoktam most már javasolni mindenkinek, hogy legyen azért egy B-terv, uh-huh, aminek nem kell most megszületnie még. El lehet végezni a főiskolát, el lehet kezdeni zenekarozni és járni az országot, de közben érdemes azért gondolkodni, mert sosem lehet tudni egyébként, hogy mi az, ami, vagy ez meddig működik, és hogy például itt van ez a helyzet ebben az évben, hogyne, amikor az embernek mondjuk 30-40-50 koncert helyett van 2-3, nem szabad csak erre ilyenkor apelálni. Ezzel együtt persze természetesen, akik most néznek bennünket, én nem szeretném elvenni senkinek a kedvét, úgyhogy mindenkit biztatunk, hogy ha van kedv, ha van belső motiváció, ha úgy látja, mondjuk nem tudom, anyuka, apuka néz most bennünket, és azt látja, hogy a gyerek ügyesen zörög, nem tudom, szépen énekel, igenis próbálkozzanak a zeneoktatással, keressék az iskolákat, keressék az intézményeket. A végén pedig akkor egy picit így az aktuális dolgokról, mi zajlik most a suliban, nem tudom, basszusgitár oktatás terén, tehát hogy néz ki mondjuk egy napotok? Azt tudom, hogy ma a felvétel miatt ugye lazább a történet, de mondjuk egy ilyen feszes iskolai nap hogy néz ki, mondjuk oktatás tekintetében? Hát van 4 zenekari óránk, ott 3-4-en szoktunk lenni. Ugye a lány zongoristánk, a Kisanna, aki most játszott, meg egy doboslány, meg a gitáros fiúk. Velük szoktunk most standardeket, uh-huh, szeretnénk összerakni, de majd meg egy jó kis csapat, tehát tudunk együtt dolgozni, nyilván veszekedünk is. Tudomban. Persze, de amúgy meg kell. Tehát a végére mindig lesz megoldás. Uh-huh. Aztán elméleti óráink is vannak, zenetörténelem, szolfézs, akkor zeneelmélet, külön óra, nekem például 6 fő tárgyam van, 2 tanárnál vagyok, uh-huh, és 8 felé kell készülni, de mi meg ezt szeretjük csinálni. Uh-huh. Csak így érettségi után azért felszabadultabb szerintem egy kicsit az egész, hogy a közismereti rész az már le van tudva, és akkor tudnak csak ezzel foglalkozni. Henny, egy kicsit most kipletykálnálak, ha nem haragszol meg érte. A Gergő azt mondta, hogy nagyon szorgalmas vagy. Ez igaz? Hát, igen. Én is tudok válaszolni, igaz? Igaz. Igen. Másképp kérdezem, ez jellemző? A Hennyre, vagy általánosabb? Nem, hát általában, tehát nyilván mondjuk pedagógusként, vagy zenetanárként ez jellemző, ez látod akik, ezt? Akik most hozzám járnak, most valahogy azt érzem az utóbbi egy-két évben, hogy nagyon szerencsés a társaság, mert nagyon sokan, uh-huh, tehát arányában a 80-90% a gyerekeknek, akik hozzám járnak, abszolút készülnek hétről hétre.
És a főtárgyasok közül ott eleve, aki főtárgyra jár, ők komolyan gondolják, ott van szorgalom abszolút. Ez a kulcs szó, a komolyan gondolják, ugye? Tehát igen. Ez egy nagyon fontos, a szorgalom, meg motivációja, az egyik, hogy komolyan gondolják. A másik pedig, hogy érdekli őket. És az megint egy külön beszélgetést megérne, hogy mondjuk mennyire van megszállottság jó értelemben a mostani fiatalokban, de szerencsére bennük van. És ezt egyébként sokkal jobban becsülöm, mint mondjuk a saját koromban, még annó, mert most már sokkal ritkább jelenség szerintem. Uh-huh. Ennyire futottam ma ebben a beszélgetésben. Én sok sikert kívánok nektek a gorziumos történetekhez, az oktatáshoz, a szorgalmathoz, kitartást kívánok, és gratulálok ez a remek produkcióhoz, amit itt az előbb láthattunk. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem. És köszönjük. És hát én nagyon remélem, hogy így vagy úgy, de találkozunk még, akár ebben a műsorban, akár a színpadon, akár valahol. Köszönöm nektek a beszélgetést. Köszönjük. Kedves televízió nézők, önöknek pedig köszönjük szépen a figyelmet, és pontosan egy hét múlva hívjuk önöket Hangvilla című magazin műsorunkban. További szép napot önöknek! A műsor fő támogatója a Gorzium Gimnázium és Művészeti Szakgimnázium, Székesfehérvár, Farkasvermi út 40, www.gorziumiskola.hu.